Ma egy lecsós császárhúst fogok készíteni. Ahány ház, annyi szokás. Ez általában a férfiak nagy kedvence, én még olyannal nem találkoztam, aki azt mondta volna, hogy ő ezt nem imádja. Először is a húst fogom feldolgozni, de előtte. Ha még nem tetted volna meg, iratkozz fel a csatornámra, lájkold, hypold a videóimat. És tudjátok, 3 a magyar igazság, 3-szor lehet hypolni. És írd meg kommentben, hogy te szereted-e a császárhúst, vagy esetleg az oldalast szereted jobban? És akkor elkezdem a... Na hát nézzétek, ilyen csodálatos, itt vannak a kis zsírrétegek, ugye, ami nem engedi, hogy nagyon száraz legyen a hús. És ezeket még félbevágjuk. Tehát akkor pucoljuk a hagymát. Ennek a lecsós pörköltnek a körete egy deszkán szaggatott nokkeré lesz. Ezt is megtaláljátok, ennek a receptjét, fönt van, úgyhogy jöhet bele fokhagyma. Ebbe én egy 4 gerezdet fogok tenni. Hát ezt az én édesanyámnak nyáron legalább egy héten egyszer el kellett, hogy készítse a bátyámnak, mert hát ő imádja. Tehát ha nyár, akkor lecsós minden is. És akkor megmosok mindent egyben. Én sertészsírral fogok dolgozni, de aki olajjal, akkor az nyugodtan használja napraforgó étolajat. Amíg ez elolvad, addig összevágjuk a vöröshagymát. Mivel ez lecsós, ezért én most nem kockára vágom, hanem ilyen szálakra. De ha te kockára szeretnéd vágni, akkor vágjad nyugodtan. Tudjátok, a csatornám mottója, ahány ház, annyi szokás. Felolvadt a zsíradék, és akkor jöhet bele a hagyma. Pici só. Én most így kézben fogom fokhagymát összevágni. Tudjátok, ahogy édesanyáim csinálták. Addig én a paradicsomot meghámozom. Ezt a középső részét én ezt ki szoktam vágni. Így felkockázom. Akkor már is jöhet bele a paradicsom. És jöhet bele a hegyes erős paprika, hogy kiadja az erejét. Teszem rá a piros paprikát, és jöhet a hús. Jöhetnek a fűszerek, bors, egy kevés ételízesítő, és jöhet a só. Ezt most hagyom egy 5-10 percig főni, mert meg szeretném nézni, hogy a hús mennyi vizet ereszt ki magából, és majd csak utána fogom felönteni egy kevés folyadékkal. Nem sok vizet eresztett a hús ki magából, hát egy olyan 1,5 deci vizet öntök rá, és akkor fedő alatt hagyom főni. Hát ez most jó 1 órát fog főni, mielőtt még majd a paprika rá fog kerülni, úgyhogy addig el fogom készíteni a nokkerét. Mindennek előtt föltesszük a vizet. Jön bele só, jó nagy csipettel, 2 darab tojás, Külön szeretném köszönteni a külföldi nézőimet,
és hát természetesen a külföldön élő honfitársaimat is. Nagyon örülök, hogy sokan vagytok, nagyon örülök, és remélem, hogy a jövőben is tovább maradtok velem. Jó, el is készült. Ahogy látom, a víz már fel is forrt, és akkor jöhet a szaggatás. Kattints a leírásban a linkre, és megtalálod a deszkán szaggatott nokedlinek a receptjét. Ennyi az egész. Fél órája már fő, úgyhogy most meg fogom nézni, hogy is áll a hús. Jaj, de gyönyörű, de hát ez még elég kemény, ennek még kell főni, de jöhet is a nehéz tüzérség, az nem más, mint az erős cseresznyepaprika. Teszek bele egy kevés cukrot, és akkor főzzük tovább. Cseresznyepaprikát már kivettem, mert eléggé erős. Nézzük meg a húst. Ez már jó, jöhet rá a paprika. Na, ezt még főzöm egy negyed óra 20 percet, és utána jöhet a tálalás. Ha a videó elején még nem tetted volna meg, iratkozz fel a csatornámra, lájkold, hypold a videóimat, és írd meg, hogy te honnan nézel engem. Jöhet a kóstolás. De finom. Ez egy darab kenyérke. Fú, ehhez még az se kell. Nagyon finom. Készítsétek el, és írjátok meg kommentben, hogy nektek hogy sikerült. Ezt viszem magammal. Sok mindenkinek.